az édesgyökérből, kurkumin a kurkumából, rozmarinsav, oleanolikus sav, urszolikus sav a rozmarinból, kvercetin a hagymából, apigenin a kakukfűből. Ezek azok az összetevők, amik a SARS-CoV-2 proteázával való kötési energiája kevesebb, mint -6 kilokalória per mol. Tehát képesek megkötni a proteázát. Legyetek szívesek beszerezni, de hogyha úgy érzitek, hogy erős az immunrendszeretek, a nagymamátoknak, szüleiteknek, akik úgy érzitek, hogy gyengébb az immunrendszerük, legalább meddig szerezzétek be, mert ártani nem fog, Így van. de az biztos, hogy sokkal nagyobb esélyekkel fogtok ebbe a idézőre. Meg mindennel szemben. Oké, a kverecetinhez hozzátéve a zöld teában nagyon nagy dózisban van. Abban is, hogy Tehát nagyon nagy dózisban van a kverecetin a zöld teában, tehát nagy zöld tea. A froskolin, vagyis az indiai, froskolin indiai család, tehát az gyakorlatilag 100%-os formában viszitek be, egyszerűen nincs semmi, ami rever. Tehát ez bizonyított. Tehát nem sarskóról beszélgetünk, vagy koronavírusokról, vagy akármi, hanem semmi. Én személyesen szedem ezeket otthon. A nyírfakéreg, igen, ezt Nyírfakéreg mondtad. Hát ez Oroszországban gyakorlatilag minden elit, tehát aki elit Oroszországban, aki megteheti, hogy ezt szintiszta, legjobb cuccból szerezze be a nyírfakérget, semmi más nem használnak, ez a világ top 5 legjobb immunerősítő. Itthon is lehet kapni, amúgy lehet, így van. A víznek nevezik betulinsav miatt jó. A betulin izéje miatt így van. Úgyhogy emelén a C-vitamin, és a magnéziumklorid, és a magnéziumklorid. Tehát ezeket, amiket itt elmondunk, ha ezeket nyomjátok semmit, tehát nem ez, gyakorlatilag semmi. Olyan erővel látja el az immunrendszer, úgy rak meg, tölt fel, hogy... És mellette természetesen a megfelelő táplálkozás. Hát azt mondjuk úgy, hogy meg kell próbálni, hát mindenkinek